A legidegesítőbb dolgok a social médiában, amiktől instant szétcsúszik az EKG-m. Mikor történt pontosan, hogy ezek az albérletkereső csoportok átmentek Tinderbe? Mindenki töltögeti fel magáról a képeket, mintha Love Island castingja lenne, pedig csak egy újpesti garzon kerestek. És az másnak is feltűnt, hogy mi vagyunk lekutyapicsázva egy kis pirinyú fészap miatt, de a férfiak fészapja az AI lett. Minden harmadik hímnemű, aki szembe jön a socialben, az valamilyen AI-jal tuningolt képpel hódít. Not nice. Ugyanitt. Esztétikus férfi Instagram profilok. No go. Ez a mi felségterületünk. Menjetek urak, építsetek valamit, vállalkozzatok, kondizzatok, és cseréljétek le a csajotok fiatját. Aztán ott vannak ezek a sírós videók, de tényleg mondjátok el nekem kérlek, hogy nektek hány sírós videótok van magatokról. Please. Annyira ocsmány vagyok sírás közben, hogy a legutolsó gondolatom az, hogy én azt rögzítsem. Pedig jó lenne a majd készülő Netflix filmemhez némi anyag, de aztán az meg van, hogy így pörgeted a TikTokot, és látod, hogy összeállnak olyan TikTok celebek a videóban, akik valószínűleg leköpnék egymást az utcán. De nyilván a közös vidi új követőket, meg lájkokat hoz a konyhára. Na mindegy, igazából csak így vagyok, hogy engem soha senki nem hív. Aztán vannak ezek a nagymenő profilok, akiknek az egész személyiségük annyi, hogy mások tartalmait bífelgetik. Belerúgnak még egyszer valakibe, akibe már nem nagyon kéne belerúgni. Számomra az ilyen kreátorok teljesítménye nulla.